Kulcs sírkertjében helyezték örök nyugalomba a vérengzés áldozatait. A gyilkosság sorozat feltételezett elkövetőjének nagyszüleit, édesapját és testvérét néhány tucatnyian kísérték utolsó útjára. A temetésen a gyanúsított nagyszüleinek rokonai és néhány itt élő ismerős vett részt. A túlélőket jelenleg is kórházban ápolják, így ők nem vehettek végső búcsút családtagjaiktól. Az előzetes letartóztatásban lévő H. család bár engedélyt kérhetett volna a temetésen való részvételre, a férfi a büntetés végrehajtáshoz mégsem nyújtott be kérvényt. Ügyvédje szerint azért, mert kerüli a nyilvánosságot. Valószínűleg nem szeretett volna jelen lenni. Ennek én az okát elsősorban abban látom, hogy kerülje a nyilvánosságot, és ezen a temetésen ezt nem tudta volna megtenni. Sajtóhírek szerint a temetés költségeit a család egyik rokona, illetve a Kulcsi önkormányzat állta. Ám a megyei igazságügyi szolgálat arról tájékoztatta híradónkat, hogy a rendőrfőkapitánysággal egyeztetve úgy határoztak, hogy a helyi polgármesteri hivatal közreműködésével azonnali segélyben részesítik az életben maradt áldozatokat. Az áldozatvédelmi osztály a gyászszertartásra mintegy 400 ezer forintot, a túlélők támogatására pedig több mint 150 ezer forintot különített el. 6x87 ezer forintról van szó, amiből 2x87 ezer forint a nevet, hadd ne mondjak, az idősebbik hölgy az édesanyának jár, és a fiatalabbik hölgynek a lányának is szintén 87 ezer forint, mert olyan állapotban szállították őket kórházba, hogy nem is volt arra lehetőség, hogy magukhoz vehessenek bármilyen saját ruhaneműt, tiszta felszerelés vagy tisztálkodási eszközöket. Amíg a túlélők állapota nem javul, addig ezt a pénzt az önkormányzaton keresztül kapja meg a család. A több mint 500 000 forintos anyagi támogatáson túl további kárenyhítésre is számíthatnak az életben maradt áldozatok.